Hölgyeim és uraim, kedves szülők! Szeretettel üdvözlöm Önöket a budapesti Gustave Eiffel Francia Iskola első webináriumán. Szabó Ritának hívnak, igazgatósági asszisztens és kommunikációs referens vagyok. Ma este folyamán én fogom biztosítani a fordítást. Mesdames, Messieurs, chers parents, bienvenue au premier webinaire du lycée français Gustave Eiffel de Budapest. Je m'appelle Rita Szabó, je suis assistante de direction et responsable communication. Ce soir, pendant ce séminaire, je vais assurer la traduction. Néhány szó a programról. Először Madame Corinne Gassel, intézményvezető igazgató, és Monsieur Rousseau et Gelé, általános iskolai igazgató fogja bemutatni iskolánk sajátosságait és működését. Ezután 2 videót nézhetnek meg, az elsőt a franciául nem beszélő gyermekek fogadásáról, a másodikat pedig intézményünkről. Ezekből a kisfilmekből számos praktikus információt szerezhetnek. Quelques mots sur le programme de cette soirée. D'abord, Madame Corinne Gassel, chef d'établissement, et Monsieur Sylvain Rousseau et Gelé, directeur de l'école primaire, vous présentera les caractéristiques et le fonctionnement de notre établissement. Ces petits films vous donneront les informations pratiques. A webináriumunk végén válaszolunk az Önök kérdéseire, amiket már most, vagy az előadások végén tehetnek fel a chaten keresztül. Kérjük, a gördülékeny működés érdekében ezt a funkciót csak kérdésfeltevésre és ne kommentálásra használják. Megértésüket köszönjük. À la fin de notre webinaire, nous répondrons à vos questions que vous pouvez poser dès maintenant ou après les présentations via le chat. Merci d'utiliser cette fonction seulement pour les questions et non pour les commentaires. Merci pour votre compréhension. És most átadom a szót Madame Corinne Gassel, intézményvezető igazgatónak. Et maintenant, je donne la parole à Madame Corinne Gassel, chef d'établissement. Bonsoir mesdames et messieurs, je vous remercie de participer à ces premières portes ouvertes virtuelles du lycée français Gustave Eiffel de Budapest. Qu'est-ce que le lycée français Gustave Eiffel et pourquoi le choisir? Ce sont ces 2 questions qui vont servir de fil conducteur à ma présentation. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Köszönöm, hogy részt vesznek a budapesti Gustave Eiffel Francia Iskola első virtuális nyílt napján. Mi is tulajdonképpen a budapesti francia iskola? Miért válasszák ezt az iskolát? Erre a 2 kérdésre próbálok választ adni Önöknek. Le lycée français Gustave Eiffel de Budapest fêtera ses 60 ans en 2022. C'est un établissement dans lequel l'implication des parents est essentielle. Il est en effet géré par une fondation de droit hongrois dont le président est le président de l'association des parents d'élèves. Cette association travaille naturellement en étroite collaboration et en très bonne intelligence avec la direction pédagogique du lycée. A budapesti francia iskola 2022-ben ünnepli majd fennállásának 60. évfordulóját. A szülők részvétele az iskola életében rendkívül fontos. Az iskolát egy magyar bejegyzésű alapítvány működteti, amelynek elnöke egyben a Szülői Egyesület elnöke is. A Szülői Egyesület folyamatosan, szorosan együttműködik az iskola vezetésével. Notre établissement appartient au réseau de l'AEFE, l'Agence pour l'enseignement français à l'étranger, qui dépend du ministère des Affaires étrangères françaises. Elle gère 535 établissements dans 139 pays. Votre enfant pourra ainsi poursuivre, en cas de mutation professionnelle de votre part, sa scolarité dans n'importe lequel de ces établissements français à l'étranger, sans rupture de son cursus et sans test d'entrée. Iskolánk az AEFÖ a Külföldi Francia Oktatás Hivatalához tartozik, amely a Francia Külügyminisztériumnak a szerve. Ehhez a hálózathoz a világ 139 országában 535 intézmény tartozik, ami egyben azt is jelenti, hogy ha esetleg külföldre költöznének, akkor gyermekük mindenféle probléma nélkül egy ugyanilyen intézményben tudná folytatni tanulmányait, nagyobb váltás és külön felvételi vizsga nélkül. Par ailleurs, notre établissement est reconnu par les autorités hongroises comme une école internationale en vertu d'un accord intergouvernemental entre la France et la Hongrie. Az iskolát a Magyar Emberi Erőforrások Minisztériuma is elismeri, mint nemzetközi oktatási intézmény. Az iskola működését egy kormányközi megállapodás is támogatja. À la rentrée de septembre 2020, nous accueillons 740 élèves de 3 à 18 ans. Nous employons une centaine de personnels, dont les 2 tiers sont des personnels enseignants. 2020. szeptemberében kb. 740 diák kezdte el tanulmányait 3-től 18 éves korig.
Intézményünkben 100-an dolgoznak, ezeknek 2/3 pedagógus. Qu'offre le lycée français Gustave Eiffel? Tout d'abord, un parcours à la française à dimension internationale. Mit is ajánl önöknek a budapesti francia iskola? Elsősorban egy francia oktatási rendszer alapján működő iskolát, ahol az oktatás francia nyelven történik, de nyitott a nemzetköziség felé is. Nos programmes sont en effet ceux du ministère français de l'Éducation nationale. L'enseignement se fait en langue française, et ce, dès la maternelle jusqu'à terminale. Notre cursus comprend 3 grandes étapes. L'école primaire, avec sa spécificité maternelle, et l'école élémentaire, que vous présentera M. Rousseau et Gelé, le directeur de l'école. Le collège, avec 4 niveaux, de la 6e à la 3e. Et enfin la terminale, le lycée, avec 3 niveaux, de la seconde à la terminale. Az oktatás a francia nemzeti alaptantervnek felel meg, az oktatás francia nyelven folyik, 3 nagyobb szintre bontható az iskolarendszerünk. Először az óvoda és az alsó tagozat, amelyet majd a későbbiekben Monsieur Rousseau és Gelé általános iskolai igazgató úr fog bemutatni. Ezután a felső tagozat, amely 6-tól 9. évfolyamig tart, és végül a gimnázium 10-től 12. évfolyamig. Nous y préparons les diplômes français, le brevet, diplôme national du brevet qui se fait en fin de 3e, et le baccalauréat qui conclut le cycle d'études en terminale. Diplôme d'ailleurs que nos élèves réussissent brillamment. Nous avons depuis plusieurs années 100% de réussite à cet examen. Diákjainkat a francia rendszer vizsgáira készítjük fel. Először a 9. évfolyam végén kell letenniük a felső tagozatot lezáró úgynevezett brevétvizsgát, majd a 12. évfolyam végén a baccalauréat nevű érettségi vizsgát teszik le. Ezen a vizsgán diákjaink mindig kitűnően teljesítenek, az elmúlt években minden egyes diákunk sikeresen tette le ezt a vizsgát. Ce diplôme permet à nos élèves d'étudier partout où ils le souhaitent. Nos anciens élèves sont actuellement étudiants en France, dans de grandes écoles ou de grandes universités, naturellement également en Hongrie, mais aussi aux États-Unis, au Canada ou au Royaume-Uni. Diákjaink ezzel az érettségi vizsgával a világ számos pontján tovább tanulhatnak, ahogyan ezt teszik is. Tovább tanulhatnak Franciaországba, de Magyarországon is, és természetesen a világ más pontjain, mint például az Egyesült Államokba, Angliába, Kanadába vagy egyéb más országban. Cette dimension internationale est également présente tout au long du cursus de votre enfant dans notre établissement. Nous avons tout d'abord une politique de langue affirmée. L'enseignement de la langue et de l'histoire hongroise est obligatoire pour les enfants hongrois dès leur entrée dans notre établissement. Dès le CP, tous les élèves se familiarisent avec la langue anglaise par des activités pratiquées en cette langue avant de recevoir un enseignement de la langue anglaise. Enfin, à partir de la 5e, outre le hongrois pour les élèves magyarophones, l'anglais, nos élèves devront choisir une seconde langue vivante entre l'allemand et l'espagnol. A nemzetköziség nagyon fontos szerepet játszik iskolánk életében. Ez elsősorban a nyelvek oktatásán keresztül is látszódik. A magyar anyanyelvű diákjaink magyar nyelvet és történelmet tanulnak az iskoláztatásuk folyamán. A diákjaink már első osztálytól kezdve játékos formában elkezdenek az angol nyelvvel is ismerkedni. A 7. évfolyamtól kezdve a diákoknak egy második idegen nyelvet kell választaniuk az angol mellett, ez lehet a spanyol, vagy pedig a német. Cette politique de langue est accompagnée d'une politique de certification des langues étrangères, ce qui est de plus en plus important dans notre monde actuel. Et nous le faisons en partenariat avec l'Institut Goethe pour l'allemand, l'Institut Cervantes pour l'espagnol, l'Institut français pour le DELF, le diplôme du français langue étrangère, et nous avons également la certification Cambridge. Fontosnak tartjuk, hogy diákjainknak lehetőséget biztosítsunk nyelvvizsgák letevésére is. Ezeket külső partnereinkkel együttműködve biztosítjuk. Így például német nyelvből a Goethe intézetnél nyelvvizsgázhatnak a diákjaink, spanyolból a Cervantes intézetnél, emellett a francia intézettel együttműködve lehetőséget biztosítunk francia nyelvvizsga letételére is, illetve Cambridge nyelvvizsgát is tehetnek diákjaink.
Notre équipe pédagogique des langues vivantes organise également des séjours pédagogiques dans des établissements étrangers ou entretient des partenariats avec les écoles internationales présentes sur Budapest, comme l'école allemande, l'école autrichienne, l'école américaine ou l'école anglaise. Nyelvtanáraink folyamatosan szerveznek közös pedagógiai programokat más külföldi iskolákkal, vagy Budapesten található nemzetközi iskolákkal, mint például az osztrák iskolával, a német iskolával, az amerikai iskolával, vagy akár az angol iskolákkal is. 40 nationalités se côtoient au quotidien dans notre établissement, dont la moitié sont des magyarophones. En intégrant notre établissement, votre enfant vivra donc dans un univers plurilingue et multiculturel. C'est en effet une des caractéristiques des établissements français à l'étranger. Iskolánkban 40 különböző ország állampolgára tanul, tanulóinknak körülbelül a fele magyar anyanyelvű. Így gyermekük, ha csatlakozik iskolánkhoz, egy többnyelvű, multikulturális környezetben töltheti mindennapjait, ami a külföldi franciák iskolák egyik fő sajátossága. Au lycée français Gustave Eiffel de Budapest, nous avons à cœur que les élèves apprennent, progressent, mais surtout donnent le meilleur d'eux-mêmes. Pour cela, ils ont besoin de se sentir bien dans notre établissement, ils ont besoin de se sentir bien dans leur école, leur lycée. Célunk, hogy tanulóink amellett, hogy folyamatosan tanuljanak, fejlődjenek, legjobbjukat tudják nyújtani. Ehhez az is kell, hogy jól érezzék magukat, és ezt az iskolát a sajátjuknak tekinthessék. C'est pourquoi nous accordons une grande importance à la qualité des locaux. Nos espaces sont aménagés en fonction de l'âge et des activités proposées. Je vous rappelle que nous accueillons des enfants de 3 à 18 ans. Ezért nagyon fontos számunkra például, hogy a tantermeink, helyiségeink megfelelő minőségűek legyenek. Mindig az adott korosztály, illetve az adott oktatási forma igényeihez igazítjuk azokat. Emlékeztetni szeretnénk önöket, hogy 3 évestől 18 éves korig fogadjuk a gyermekeket. Nous veillons à ce qu'ils soient adaptés aux activités pédagogiques et aux évolutions de ces activités pédagogiques. Nous avons notamment, par exemple, le numérique. Nous disposons d'un centre d'enseignement numérique des langues. Nous avons également des laboratoires pour les sciences, sciences physiques, chimie, SVT, technologie. Fontosnak tartjuk azt is, hogy igazodjunk az oktatási eszközök változásához. Így ennek megfelelően fontosnak tartjuk a digitális fejlődést, létrehoztunk egy multimédiás nyelvi labort, természettudományos laboraink vannak a biológia, kémia, fizika és technika oktatásához. Nos élèves sont accompagnés, encadrés par des équipes de professionnels qualifiés, formés régulièrement et très attentifs au bien-être de chaque élève. Gyermekeket, a diákjainkat megfelelő képesítéssel rendelkező pedagógusok és munkatársak veszik körbe, akik szerves részét képezik az iskolai életnek, és nagyon fontos számukra az, hogy a diákok minden nap jó közérzettel jöhessenek az iskolába. De plus, outre l'acquisition des savoirs et des compétences scolaires, il est pour nous essentiel que les élèves au lycée français Gustave Eiffel de Budapest apprennent à vivre ensemble, à se respecter, à s'entraider, à prendre des responsabilités, à s'investir. Ce volet citoyen est pour nous une composante essentielle d'un parcours d'excellence. Amellett, hogy a diákjaink megszerezzék a megfelelő iskolai ismereteket, nagyon fontos számunkra az is, hogy megtanuljanak együtt élni, segíteni egymást, felelősséget vállalni egymásért és a közösségért. Ez is hozzátartozik ahhoz, hogy iskolánkban mindig a kitűnőségre törekszünk. Notre ambition, permettre à chaque élève de réussir. Pour les enseignements de langue, par exemple, nous travaillons en groupe et non pas en classe entière. De même, pour les travaux pratiques en sciences, les élèves sont également en petits groupes dans les laboratoires pour pouvoir manipuler, expérimenter. Célunk, hogy minden diák sikerrel teljesíthessen az iskolában. Ehhez azzal is próbálunk hozzájárulni, hogy például a nyelveket nem egész osztályban, hanem kis csoportokban tanulják. Ugyanez vonatkozik a fizika, kémia, technika tantárgyakra is, biológiára is, hogy ott a kísérleteket minél kevesebben végezhessék el. À partir de la 6e, 3 fois dans l'année, les équipes pédagogiques se retrouvent autour de l'équipe de direction pour faire le point pour chaque élève sur l'acquisition de ses compétences, de ses connaissances, de ses points forts, de ses points faibles, afin de mieux l'accompagner dans son parcours, de mieux le conseiller.
A 6. osztálytól kezdve a tantestület és az igazgatóság évente 3-szor összeül, hogy minden diákról összetett képet alkothassanak. A kompetenciáikról, a megszerzett ismereteikről, erősségeikről, esetleges nehézségeikről, annak érdekében, hogy minél jobban segíthessék őket abban, hogy sikerrel vehessék az akadályokat. Particularité du système scolaire français, nous disposons également d'une équipe vie scolaire qui joue un rôle essentiel entre les parents, les élèves et l'équipe enseignante. Ils ont en effet en charge la gestion de l'absentéisme des élèves et ils gèrent également les temps dits périscolaires de récréation ou de pause de midi. A francia rendszer sajátossága az úgynevezett iskolai életcsapata. Itt oktatási asszisztensek dolgoznak, akiknek nagyon kiemelkedő szerepe van iskolánk életében, hiszen egy összekötő szerepet játszanak a tanárok, diákok és szülők között. Ők követik nyomon a hiányzásokat, a késéseket, és a tanórákon kívüli időszakban foglalkoznak a diákokkal. Nous disposons également au sein de notre établissement d'une équipe d'enseignants et d'enseignantes entièrement dédiée à l'enseignement du français langue de scolarisation, ce qui est un enjeu majeur pour notre établissement, et d'une équipe pluridisciplinaire composée d'enseignants, d'une psychologue, d'une orthophoniste, pour pouvoir répondre au mieux aux besoins des élèves dits à besoins éducatifs particuliers. Intézményünkben külön pedagógiai csapat felelős a francia mint oktatási nyelv oktatásáért, amely nagyon fontos az iskolánk életében. Ők foglalkoznak a franciául nem beszélő gyermekek fogadásával. A sajátos nevelési igényű diákok támogatását egy külön erre a feladatra szakosodott szakembercsoport végzi, akik pedagógusokból, logopédusból és pszichológusból állnak. En conclusion, choisir le lycée français Gustave Eiffel de Budapest pour votre enfant, c'est lui permettre d'acquérir un parcours à la française, c'est lui offrir la possibilité d'évoluer dans un monde plurilingue et pluriculturel, c'est lui offrir des possibilités à l'international. Mais pour nous, être élève au lycée français Gustave Eiffel de Budapest, c'est s'épanouir dans l'excellence. Végül összegzésül, amennyiben a budapesti francia iskolát választják gyermekük részére, akkor azzal nekik a francia típusú oktatás mellett nyelvek és kultúrák iránti nyitottságot, valamint nemzetközi lehetőségeket is biztosítanak. Számunkra a francia iskola diákjának lenni azt jelenti, hogy a tanulók valódi értékeikben kiteljesedhetnek. Je vous remercie de votre attention. Je vous retrouverai tout à l'heure pour la partie questions, mais pour l'instant, je laisse la parole à M. Rousseau et Gelé, directeur du primaire. Bonjour. Comme vient de vous l'indiquer Madame Corinne Gassel, le chef d'établissement, je suis Monsieur Rousseau et Gelé Sylvain, le directeur du primaire. Jó estét kívánok! Ahogy az előbb említette Corinne Gassel igazgatóasszony, én Sylvain Rousseau et Gelé úr vagyok, az általános iskola igazgatója. L'école primaire dans le système français, cela signifie à la fois 3 années de maternelle, 3 années de classe de maternelle, qui débutent dès l'âge de 3 ans, la petite section, la moyenne section et la grande section, et les 5 années de l'élémentaire, CP, CE1, CE2, CM1, CM2, à la différence du système hongrois qui est lui constitué de 4 années de l'élémentaire. Az általános iskola a francia rendszerben az óvoda 3 évfolyamát, a kis csoportot, középső csoportot és a nagy csoportot jelenti, valamint az alsó tagozat 5 évfolyamát, elsőtől 5. osztályig, amely különbséget jelent a magyar rendszerhez képest, hiszen ott az alsó tagozathoz csak az első 4 évfolyam tartozik. La maternelle, dans le système éducatif français, occupe une place particulière. C'est une vraie école, avec des horaires à respecter, de 8h à 14h, et une présence qui est obligatoire. C'est une vraie différence avec ce que propose le système hongrois ou celui de nombreux autres pays. Az óvodának a francia oktatási rendszerben egy különleges szerepe van. Ez egy valódi iskolaként működik, betartandó napi időrenddel 8-tól délután 2 óráig, és kötelező jelenléttel. Ez egy fontos különbség mind a magyar, mind egyéb országok oktatási rendszeréhez képest. Les classes de maternelle sont à la fois un lieu de vie et de partage et un lieu d'apprentissage. Chaque classe
Chaque espace est aménagé de façon à ce que l'enfant s'y sente bien. L'environnement est adapté à ses besoins. Az óvodai osztályok, csoportok egyrészt a közösségi élet, másrészt pedig a tanulás terei. Minden osztály, minden tanterem úgy van berendezve, hogy a gyermekek ott jól érezzék magukat. A környezet az ő igényeikhez van kialakítva. Une classe de maternelle est encadrée à plein temps par 2 adultes diplômés et régulièrement formés au sein du réseau des lycées français de l'étranger. L'enseignante, tout d'abord, qui construit et assure la conduite des apprentissages avec le concours de son assistante, l'aide maternelle, qui accompagne les élèves dans leur apprentissage et assure de répondre à leurs besoins essentiels. Hygiène, sieste, collation du matin et bien évidemment le repas du midi, auquel nous portons une attention particulière avec les parents et notre partenaire Eurest. Egy osztályban folyamatosan 2 felnőtt felügyeli a gyermekeket, ez a 2 felnőtt természetesen megfelelő végzettséggel rendelkezik, és rendszeres továbbképzésben részesülnek a külföldi francia oktatás hivatalának keretein belül. Az egyikük egy óvónő, aki a foglalkozásokat vezeti, biztosítja az oktatást, és őt segíti egy óvodai dajka. Ő a diákokat segíti a tanulásnál, a különböző feladatok elvégzésénél, illetve a napi szükségleteik elvégzésénél, így a különböző higiéniai dolgoknál, a délutáni alváskor, reggelizéskor, illetve ebédelésnél, amire különösen odafigyelünk a szülőkkel, és az iskolai étkeztetést biztosító partnerünkkel, az Eurest-tel együtt. Avec ses camarades, l'enfant va trouver sa place, se faire des amis, il va partager des moments de vie. C'est ce que nous appelons la socialisation. L'école maternelle va permettre à votre enfant de progressivement acquérir son autonomie pour devenir un élève. A diáktársai között a gyermek megtalálja a helyét, barátságokat köt, megosztja másokkal az élet fontos pillanatait. Ezt hívjuk mi úgy, hogy szocializáció. Az óvoda lehetővé teszi azt, hogy a gyermekük folyamatosan fejlődve önállóvá váljon, igazi diákká alakuljon. Bien sûr, à l'école, l'élève va acquérir des compétences, savoir parler, savoir compter, apprendre à reconnaître, lire et écrire ses premières lettres, ses premiers mots en langue française. Az óvodában a diákok különböző kompetenciákat sajátítanak el. Így például megtanulnak beszélni, számolni, felismerni, leírni és elolvasni az első betűket és az első szavakat franciául. Pour les élèves magyarophones est prévu évidemment un enseignement de la langue et la culture hongroise. A magyar anyanyelvű óvodásainknak természetesen magyar nyelvet és kultúrát is oktatunk. Tous les apprentissages se font dans la bienveillance, par le jeu, dans des ateliers de découverte, en laissant le temps à l'élève de bien grandir, s'épanouir et, plus que tout, prendre du plaisir à apprendre. Minden tudást nagy odafigyelés mellett játszva, felfedező foglalkozások keretében sajátítanak el, időt hagyva a gyermekeknek arra, hogy érhessenek, fejlődhessenek, és arra, hogy megtanulják élvezni a tanulást. Ce sont 3 années riches, intenses, mais sereines, qui vont progressivement préparer l'élève à la classe de CP. Ez a 3 év gazdag, intenzív, de nyugodt körülmények között telik el, a diákok fokozatosan készülnek fel az első osztályra. L'école élémentaire, souvent appelée la grande école, a pour objectif de donner à l'élève toutes les connaissances et les compétences indispensables à la poursuite de sa scolarité au niveau du collège. Az alsó tagozaton, amit a francia nyelvben nagyiskolának is hívunk, az a cél, hogy a diákok elsajátítsanak minden olyan ismeretet és kompetenciát, amelyre majd szükségük lesz a felső tagozatos és gimnáziumi éveik alatt. L'apprentissage en langue française de la lecture, de l'écriture se fait dès la première classe de l'élémentaire, que nous appelons le CP. À ceci s'ajoutent toutes les autres disciplines, mathématiques, sciences, découverte du monde, art et sport, bien sûr. Az írás és olvasás oktatása első osztályban kezdődik. Ehhez társulnak az egyéb tantárgyak, mint például matematika, környezetismeret, művészetek és természetesen a testnevelés is. L'approche de la langue anglaise se fait dès le CP par l'enseignement de l'art plastique en anglais, puis dans les autres niveaux par l'enseignement de la géométrie et l'introduction de cours d'anglais. Az angol nyelvvel való megismerkedés már az első osztályban elkezdődik. Először rajzórák keretében, amelyek angolul folynak, ezután geometriát tanulnak a diákok angolul, végül pedig elkezdődik számukra is a hagyományos angol nyelvoktatás. L'enseignement du hongrois se poursuit naturellement pour les magyarophones, avec notamment l'apprentissage de la lecture et de l'écriture en CE1. Et pour les autres, le hongrois langue étrangère est évidemment inscrit au programme.
A magyar anyanyelvű diákok folytatják a magyar nyelv tanulását természetesen az alsó tagozaton is, második osztályban tanulnak meg írni és olvasni magyarul. A többi diák a magyart, mint idegen nyelvet tanulja. Au lycée Gustave Eiffel, ce que l'on propose, c'est aussi un bain de culture, au sens large du terme, dont bénéficiera votre enfant à travers la littérature et les différentes bibliothèques de l'établissement. Les arts musicaux ou picturaux seront aussi au programme. A gyermekek az iskolában, a könyvtárban, az irodalom, a zene és képzőművészetek terén is szélesíthetik kulturális ismereteiket. Nous veillerons à leur transmettre les valeurs de respect, de bienveillance, d'ouverture aux autres et au monde. Kiemelten figyelünk arra, hogy átadjuk diákjainknak az egymás iránti tisztelet, figyelem és a világ felé nyitottság fontosságát. À l'issue de ces 5 années de classe de l'élémentaire, votre enfant sera en mesure de poursuivre son cursus au sein du collège. Ezután az alsó tagozaton eltöltött 5 év után gyermekük készen áll arra, hogy tanulmányait a felső tagozaton folytassa. Madame le chef d'établissement tout à l'heure a rappelé que nous accueillons près de 45 nationalités, dont la moitié sont des magyarophones. Dès la maternelle, l'enseignement du français, langue de scolarisation, ce que nous appelons le FLESCO, s'inscrit dans le cœur de notre dispositif pédagogique. Une équipe tout entière est dédiée à cette mission afin que les élèves à la fin de l'élémentaire aient la maîtrise orale et écrite de la langue française nécessaire à la poursuite de leur cursus. Ahogy az igazgatónő is említette, iskolánk a világ minden tájáról fogad diákokat. 40 ország állampolgárai járnak hozzánk, felük magyar anyanyelvű. Az óvodától kezdve központi szerepet kap a francia, mint oktatási nyelv tanítása iskolánkban. Külön erre a feladatra szakosodott kollégák alkotják azt a csapatot, akiknek az a feladata, hogy a diákok az alsó tagozat végére megfelelő szinten tudják kifejezni mind írásban, mind szóban magukat francia nyelven. Outre l'excellence, la bienveillance s'inscrit au quotidien dans la qualité de notre accueil, notre écoute et le suivi des besoins des élèves. Chaque enfant est différent. Ses besoins sont différents. Un parcours de scolarité est rarement linéaire. A kiválóságra törekvés mellett fontos a mindennapokban az odafigyelés, a gyermekek igényeinek folyamatos figyelemmel kísérése. Minden diák más, minden diáknak másak az igényei. Az iskolai pályafutás sohasem nyíl egyenes. Là aussi, une politique dédiée aux élèves à besoins éducatifs particuliers a été mise en place afin de leur offrir plus si nécessaire. Cette politique s'appuie sur des professionnels qui appartiennent à l'équipe éducative pluridisciplinaire, enseignants, bien sûr, psychologues et orthophonistes. Szintén külön csapat foglalkozik a sajátos nevelési igényű diákokkal, azért, hogy minél hatékonyabban támogathassák önöket. Pedagógusok, pszichológus és logopédus dolgozik itt együtt. Au lycée français Gustave Eiffel de Budapest, à côté du temps scolaire, nous accordons aussi une grande importance au temps périscolaire, les cours à l'école primaire se terminant à 14 heures. Votre enfant aura le loisir de choisir l'une des nombreuses activités sportives ou culturelles que nous proposons au quotidien. Quelques exemples: athlétisme, capoeira, danse, théâtre, musique. Vous pourrez aussi faire le choix, si vous le souhaitez, de l'inscrire à une étude afin qu'il soit accompagné dans le suivi quotidien de ses leçons. A francia iskolában a tanítási időn kívül fontos szerepet tulajdonítunk az iskolai időn túli elfoglaltságoknak is. A tanítási idő 14 órakor ér véget. Ezután a gyermekek számos tevékenység közül választhatnak, legyen az akár sport, akár valamilyen kulturális tevékenység. Néhány példa: atlétika, capoeira, tánc, színház, zene. Emellett tanulószobára is beirathatják gyermekeiket, ahol tanárok, pedagógusok segítik őket a házi feladatok elkészítésében. Dans le parcours d'excellence que nous offrons à nos élèves, vous, les parents, vous êtes nos premiers partenaires. Votre rôle est essentiel. La vie de l'école est ponctuée de nombreuses rencontres, de nombreuses occasions d'échanger, ainsi que de nombreux événements ponctuant la vie du lycée auquel vous êtes naturellement associés. Kedves szülők, gyermekeik iskolai pályafutásában önök az első számú partnereink. Az önök szerepe elsődleges és megkerülhetetlen. Az iskolai életet számos találkozó, esemény szakítja meg, teszi változatossá, amelyre természetesen önöket, a szülőket is mindig szeretettel várjuk. Au plaisir donc de vous rencontrer prochainement et d'échanger avec vous. Merci. Örömmel várom az önökkel való minél hamarabbi találkozást. Köszönöm szépen!
Köszönjük szépen ezeket az előadásokat, és most a két rövid videóval folytatjuk. Ahogyan már említettem, az első a franciául nem beszélő diákok fogadásáról, a másik pedig az intézményünkről fog szólni. Ezután válaszolunk a kérdéseikre. Madame Corinne Gassel, Monsieur Sylvain Rousseau és Zsölé jelen lesznek, csak úgy, mint Monsieur Virmont Thomas iskolatitkár és Monsieur Florian Marx, francia, mint oktatási nyelvtanár. Merci pour ces deux présentations. Nous allons vous présenter les deux vidéos. La première sur l'accueil des élèves non francophones et la deuxième sur notre établissement. Ensuite, nous répondrons à vos questions. Madame Corinne Gassel, chef d'établissement, et Monsieur Rousseau et Zsölé, directeur de l'école primaire, seront présents, ainsi que Monsieur Thomas Virmont, secrétaire de scolarité, et Monsieur Florian Marx, professeur de Fresco, français et langue de scolarisation. A budapesti francia iskola évtizedek óta fogad franciául nem beszélő gyerekeket. Minden évben körülbelül 50-60 gyerek érkezik az iskolánkban úgy, hogy nem ismerik a nyelvet. Egy olyan sajátos és hatékony módszert alakítottunk ki, aminek a segítségével a gyerekek gyorsabban és eredményesebben sajátítják el a francia nyelvet. Ezt az úgynevezett felzárkóztató programot egy 5 tagú nyelvtanárcsoport végzi, amelynek én vagyok a koordinátora. A felzárkóztató programunk a mindennapi iskolai élethez igazodik. Így például a gyerekek a program legelején tanulják az iskola helyiségeit, a tanórákon használt instrukciókat, vagy még a taneszközöket. Nem titok, hogy az első hetek sokszor nehezek. De ez így teljesen normális, és nem kell emiatt aggódni. A gyerekek ugyanis mindig találnak olyan osztálytársakat vagy kollégákat, akik segítenek nekik a kezdeti nehézségeken túljutni. Az első időszak után pedig már egyre könnyebben, lazábban tudják élni az iskolai életüket. A tanulási folyamatban először a legfontosabb az, hogy megértsék, ami körülöttük történik. Párhuzamosan, szép lassan, fokozatosan, egyre jobban, bővebben kezdik kifejezni magukat, egyre összetettebb mondatokban, egyre helyesebben beszélnek. A pedagógiánk játék- és beszédcentrikus. Vidám hangulatban szeretünk tanítani, a gyerekek pedig vidám hangulatban szeretnek tanulni, úgyhogy sokszor úgy érzik, hogy nem is kell nagy erőfeszítés a tanuláshoz. A módszerünkben nagyon fontosnak tartjuk, hogy a diákjaink megtanuljanak tanulni, ezzel építjük fel bennük azt a képességet, amivel önállóan tudnak majd tanulni. A felzárkóztató rendszerünk, ahogy a francia iskolai rendszer maga is, önállóságra vezeti a gyerekeket. A tanuláshoz fontos a gyerek motivációja. A sikeres tanuláshoz mi adjuk a szakértelmünket, a megfelelő körülményeket, a minőségi eszközöket, de a központi és lényegi kérdés, és egyben a siker legalapvetőbb hozzátevője az, hogy maga a gyerek mennyire akar iskolánkban tanulni. Tőlünk sok pozitív ingert kap, de a családnak is nagyon fontos szerepe van a gyermeke iskolai sikerében és boldogulásában. Természetesen a szülőknek van egy bizonyos elképzelésük, tervük, amiért szeretnék hozzánk beiratni a gyereküket. De ezt tudatosítani kell a gyerekben, hogy ő is magának érezze az egészet. Minden esetre fontos, hogy a család és az iskola között létrejöjjön egy szoros, bizalmi kapcsolat. Ez a gyermek érdeke, úgyhogy ez mindenkinek az érdeke. A francia nyelvi felzárkóztatás az óvoda nagy csoportjából kezdődik, és onnantól minden évfolyamon végzünk francia tanítást a franciául nem beszélő gyerekeknek, kivéve a második osztályban. Heti 5-6 francia órát tartunk ezeknek a csoportoknak, és ez be van építve az órarendjükbe. Általában 6-10 fős csoportban foglalkozunk velük, a felzárkóztató tanár kiviszi a diákjait az osztályukból, és egy külön a célra kialakított teremben folyik a tanulás. A cél az, hogy 2 év alatt a gyerekek olyan szintre fejlődjenek franciából,
hogy segítség nélkül tudják követni a tanítást az iskolánkban. Ez nem azt jelenti, hogy 2 év alatt perfektül fognak tudni franciául, hanem azt, hogy ennyi idő alatt sínre állítsuk őket, hogy tudjanak aztán gőzerővel maguktól előre haladni. Bienvenue au lycée français Gustave Eiffel de Budapest. Homologué par le ministère de l'Éducation nationale, de la jeunesse et des sports, c'est un établissement qui fait partie des 535 établissements du réseau mondial de l'Agence pour l'enseignement français à l'étranger. Nous y dispensons des enseignements en langue française, basés sur les programmes du ministère de l'Éducation nationale, et préparons les diplômes du baccalauréat et du brevet. De par notre histoire et notre identité, une attention particulière est portée à l'enseignement des langues, que ce soit le français, la langue de scolarisation, le hongrois pour les magyarophones, avec un enseignement de langue, d'histoire et de civilisation, que l'anglais, l'allemand, l'espagnol, avec un enseignement différencié s'appuyant sur le cadre européen commun de référence et donnant lieu à des certifications officielles. L'ambition du lycée français Gustave Eiffel de Budapest est de former de jeunes citoyens épanouis, ouverts à l'international et responsables. L'accompagnement de chaque élève dans le respect de ses différences est donc une priorité. Nous veillons particulièrement aux élèves à besoins éducatifs particuliers et accordons une grande importance à l'orientation post-bac afin que nos élèves réussissent avec brio leurs études universitaires. Être élève au lycée français Gustave Eiffel de Budapest, c'est vivre et apprendre dans un cadre architectural de qualité. Nous disposons d'équipements sportifs et d'espaces extérieurs entièrement repensés et rénovés, de laboratoires de sciences et de technologies,
un espace numérique pour les langues vivantes, un auditorium. Être élève au lycée Gustave Eiffel de Budapest, c'est être accompagné et encadré de la petite section de maternelle à la terminale par une équipe d'enseignants, d'éducateurs, une équipe de direction, du personnel administratif et technique, professionnel et engagé au service de la réussite et du bien-être de chacun de nos élèves. Être élève au lycée français Gustave Eiffel de Budapest, c'est s'épanouir dans l'excellence. Ismét szeretettel üdvözöljük Önöket. Elnézést kérünk a videó elindításánál a technikai problémáért. Reméljük azért mind a két videót meg tudták nézni. És akkor most át fogunk térni a kérdésekre. Bienvenue à nouveau. Nous nous excusons pour le problème technique au lancement de la vidéo. Et maintenant, passons aux questions. Oui, en ce qui me concerne, il y a eu quelques questions concernant les transports scolaires et notamment comment couvrir plus de ramassage qu'à l'heure actuelle. Par exemple, une question qui concerne est-ce qu'on peut aller chercher des enfants jusqu'à Saint-André. Kaptunk egy kérdést az iskolai busz szállítással kapcsolatban, hogyan tudunk elérni minél több helyiséget. Például Szentendrére megoldható lenne, hogy a gyerekekért elmenjünk. Donc, le transport scolaire n'est pas organisé par l'école directement, il est en charge par un prestataire, donc une société qui s'appelle Premier, les bus Premiers, et c'est avec eux. Alors, la fondation qui gère le lycée a naturellement des relations, mais c'est avec eux qu'il faut voir. Alors, aussi bien nous, établissement, je ferai remonter lorsqu'on travaillera sur la prochaine carte scolaire, mais je pense aussi que les parents, vous pouvez demander les contacts de notre prestataire, vous les trouverez sur le site. Az iskolai buszszolgáltatást egy külső cég végzi, ezzel nem mi foglalkozunk, a Premier busztársasággal van szerződésünk. Természetesen az alapítvány, mint az iskola fenntartója is foglalkozik ezekkel a kérdésekkel, úgyhogy mindenképpen jelezni fogjuk az ilyen irányú igényeket is a legközelebbi találkozónkon, de az érdeklődő szülők is nyugodtan vegyék fel a kapcsolatot a busztársasággal, a honlapunkon megtalálható az elérhetőségük. Il y a eu également une question concernant le baccalauréat et les langues qu'ils peuvent être pris pour ces examens. La question portait est-ce qu'il est possible de prendre l'anglais et l'allemand au baccalauréat français? Kaptunk egy kérdést az érettségivel kapcsolatban is, egészen pontosan azt, hogy az angol és a német nyelv választható-e érettségi tárgyként. Alors, il est important de préciser, le français n'est pas considéré comme une langue étrangère dans notre établissement. Le français, c'est la langue de travail, la langue de scolarisation. Donc oui, naturellement, et d'ailleurs dans le bac français, il est obligatoire de présenter au moins 2 langues vivantes. Donc en effet, un élève peut très bien présenter et l'anglais et l'allemand. Nous ne parlons plus de langue première et langue seconde, mais LVA, LVB. Donc il n'y a aucun problème pour présenter ces 2 langues dans le baccalauréat français.
Először is fontos leszögezni azt, hogy iskolánkban a francia az nem mint idegen nyelv szerepel az oktatásunkban, hiszen ugye ez az oktatásnak a nyelve. A francia érettségi rendszerben 2 idegen nyelvből kell érettségit tenni, ami ugye nem a francia, és igen, itt a mi iskolánkban ez lehet az angol, és lehet a német is. Nous avons aussi quelques questions sur comment se passe l'intégration, notamment sur le niveau 4e, pour des élèves qui parleraient français, à un niveau intermédiaire, et qu'est-ce qu'on met en place pour les accompagner. Kaptunk kérdést az iskolába való beintegrálódással kapcsolatban is, egészen pontosan például 8. évfolyamban, hogyan tudjuk biztosítani, hogy a franciául még nem tökéletesen beszélő diákok itt folytathassák tanulmányaikat. Alors tout d'abord, il est important de bien comprendre qu'un élève qui va rentrer en 4e dans notre établissement, l'année suivante, il devra passer un examen qui est l'examen que passent tous les établissements, tous les Français, tous les élèves scolarisés dans les établissements français à l'étranger. Donc cela requiert, c'est vrai, une acquisition et une maîtrise surtout de la langue française et de la langue orale importante en 2 ans. Fontos tudni azt, hogy 9. évfolyam végén, ugye ezt említettük a előadásban, hogy egy vizsgát kell tenniük a diákoknak. Tehát ugye fontos az, hogy addigra a gyerekek, a diákok szóban is és írásban is megfelelően ki tudják magukat franciául fejezni. Tehát ugye 8. évfolyamban történő érkezéskor erre 2 évük van. Comme je l'ai dit dans notre présentation, nous avons également au secondaire, donc pour les niveaux 6e, 5e et 4e, également des modules de français langue scolarisation. Ahogy említettük, ugye külön csapat foglalkozik a franciául nem beszélő diákok fogadásával, ez vonatkozik a felső tagozatra is, 6., 7., 8. osztályra is. Mais avant tout, ce qui est essentiel dans cette réussite, parce que ce sera un vrai défi pour l'élève, c'est la motivation et quel est le projet pour nous rejoindre. Car la motivation est une clé essentielle pour la capacité d'apprendre. Elle peut faire des miracles. Ami a legfontosabb ilyen esetben, az a diák motivációja, és hogy mi az a terv, mi az a projekt, ami miatt szeretne idejönni az iskolánkban. Ha megvan a motivációja, akkor a diákok csodákra is képesek. Donc, c'est pourquoi, dans la procédure de préinscription que vous retrouverez sur notre site à partir du 4 février dans la plateforme Educa, il faudra préciser quelle est la motivation, d'où vient le parcours scolaire. Sachez que toutes ces demandes, et notamment pour le secondaire, seront étudiées par une commission et on pourra faire le point. Peut-être que l'élève sera aussi invité à des entretiens ou un module pour voir également son niveau de français afin que l'intégration se passe le mieux possible. Mais tout cela fait partie du processus de préinscription. Ezért nagyon fontos az, hogy amikor majd a jelentkezési dossziét kitöltik, ott pontosan jelöljék meg, hogy mi az, ami miatt mi az a motiváció, mi az, amiért a diák, a gyermek ide szeretne járni hozzánk. A jelentkezésnél, ugye ezt említettük, hogy február 4-től, hogy fent van a honlapunkon, február 4-től kezdődik a jelentkezési időszak. Itt minden egyes dossziét külön-külön meg fogunk vizsgálni, felső tagozatra való jelentkezésnél is, és az is elképzelhető, hogy a diákot elhívjuk egy beszélgetésre, hogy felmérjük, hogy milyen szinten van francia nyelvből. Et je vous propose, comme on vient de parler de préinscription, de laisser la parole à Monsieur Thomas Virmont, qui est en charge en tant que secrétaire de scolarité de tous ces processus de préinscription notamment. És mivel itt érintettük a jelentkezés kérdését, át is adnánk a szót Thomas Virmont úrnak, aki az iskolatitkár és egyben a jelentkezésekért is felelős. Thomas Virmont, comme précisé, en charge du secrétariat de scolarité. Jó napot kívánok, Thomas Virmont vagyok, az iskolatitkár. Alors, premièrement, je vais faire une phrase en anglais, vous m'excuserez, pour nos familles qui ne parlent ni français ni hongrois. Először is röviden szeretne egy kicsit majd angolul beszélni Virmont úr, azoknak a szülőknek, akik sem franciául, sem magyarul nem beszélnek. Hello everyone, I'm Mr. Virmont from the French School of the Secretary Service of the French School. I would like to reassure you regarding the application in English. You can send us the application form in English. The answers are in English, and you can send also all documents in English. We accept them.
If you have any question, you can write me an email. I will answer you in English. Don't worry. Thank you. Et voilà. Alors, maintenant, j'ai quelques questions donc, en français. Pour une inscription en maternelle, notamment, les informations se trouvent sur notre site Internet, comme pour tous les niveaux. Donc, quel que soit le niveau auquel vous souhaitez candidater, vous avez toutes les informations sur notre site Internet. Il y avait une question également sur le passage de notre école vers les établissements hongrois. Sachez que nous suivons les élèves, qu'ils viennent d'écoles hongroises ou non, nous les suivons, nous les inscrivons dans un système qui concerne tous les élèves de Hongrie, et donc le suivi peut se faire d'un établissement à l'autre sans aucun souci. Két kérdést kapott Virman úr még a beiratkozással kapcsolatban. Az egyik az óvodai jelentkezésekkel kapcsolatban, hogy annak milyen feltételei vannak, miket kell hozzá leadni. Minden információ csak úgy, mint az összes többi évfolyam számára a honlapunkon megtalálható, illetve megtalálható lesz. A másik kérdés pedig arra vonatkozott, hogy milyen az átjárhatóság iskolánk és a magyar iskolarendszer között. Ugye, mint említettük, a magyar iskolarendszer is elismeri iskolánkat, mint külföldi oktatási intézmény. A diákjaink a magyar oktatási rendszerbe is regisztrálva vannak, és lehetőség van az átjárhatóságra. Je vous remercie et j'espère vous voir bientôt. Bonne candidature à tous. Köszöni szépen Virman úr a figyelmet, és reméli, hogy rövidesen a jelöltek között találkozhat újra önökkel. Rebonjour, pardon. Donc, je vais répondre aux nombreuses questions qui ont été posées concernant l'école maternelle et l'école élémentaire, qui, à l'afflux de ces nombreuses questions, laissent à penser qu'il y a un vif intérêt pour ce webinaire concernant ces deux niveaux scolaires. Újra köszönti önöket Russzai Zsoli igazgató úr, és megpróbál az összes kérdésre válaszolni, amit kaptunk az óvodával és az alsó tagozattal kapcsolatban, hiszen igen sok kérdést kaptunk, ez jelzi, hogy önök igen nagy számban érdeklődnek iskolánk iránt. Föl fogom tenni a kérdést franciául, az igazgató úr válaszolni fog, és utána az egészet lefordítom magyarra. Combien d'enfants il y a dans une classe de maternelle? Alors, combien d'enfants y a-t-il dans une classe de maternelle? Nos classes sont prévues pour accueillir un maximum de 25 élèves par classe en maternelle. C'est le chiffre officiel. Et il faut savoir, comme je l'ai dit dans ma présentation, que dans toute classe, il y a 2 adultes à plein temps qui encadrent les élèves de maternelle, comme je l'ai dit, l'enseignante, et évidemment l'aide maternelle. A kérdés az volt, hogy hány gyermek van egy óvodai csoportban. Egy óvodai csoportban maximum 25 gyermek járhat, és mint ahogy említettük, minden csoportban 2 felnőtt foglalkozik a gyermekekkel. Est-ce que les enfants doivent sortir de la maternelle après 14 heures ou est-ce qu'il y a possibilité de rester plus longtemps et quels sont des frais qui sont liés à cette demande? Alors effectivement, une journée de classe en maternelle, le lundi, le mardi, le jeudi, les vendredis, c'est 8h, 14h. Et le mercredi, la classe se termine à midi. Les enfants, si vous le souhaitez, peuvent rester après la classe, après 14 heures, pour notamment choisir l'une des activités culturelles ou sportives qui sont proposées, comme je l'ai évoqué tout à l'heure. Il faut savoir évidemment que toutes ces activités après le temps scolaire sont évidemment facturées à l'année, donc pour une activité par exemple de la capoeira ou de la musique ou de la danse. Et peuvent rester jusqu'à quelle heure? Alors le lundi, le mardi et le jeudi, les enfants peuvent rester jusqu'à 17h maximum, et le mercredi et le vendredi jusqu'à 16h. A kérdés az volt, hogy amennyiben a szülők nem tudnak 2 órakor a gyermekekért jönni, meddig maradhatnak ott az óvodában, illetve hogy ennek milyen költségei vannak. A válasz pedig úgy hangzott, hogy igen, tehát az oktatás az 2 órakor befejeződik, természetesen pontosabban hétfőn, kedden, csütörtökön és pénteken 2 órakor fejeződik be, szerdán pedig délben. Természetesen lehetőség van arra, hogy a gyermekek itt maradjanak, különböző szakkörökön, vagy pedig gyermekfelügyeleten vehetnek részt. Hétfőn, kedden és csütörtökön 5 óráig maradhatnak, szerdán és pénteken pedig 4 óráig, és igen, ennek van egy költségvonzata, szakkörökért, illetve napközéért is fizetni kell.
La question suivante, est-ce qu'il y a un enseignement de la langue anglaise à la maternelle? Alors non, parce que comme on vous l'a rappelé déjà plusieurs fois, le cœur de nos apprentissages, c'est d'abord la langue française. Nous sommes un lycée français. L'objectif premier de la maternelle, c'est de préparer nos élèves à la langue française. Et évidemment, parce que nous sommes en Hongrie, la langue maternelle hongroise est enseignée aux magyarophones et la langue hongroise étrangère est enseignée aux non-magyarophones. A kérdés az volt, hogy az óvodában oktatunk-e angol nyelvet. Az igazgató erre azt válaszolta, hogy nem, mivel az óvodai nevelésünk, oktatásunk elsődleges célja, hogy a gyermekek a francia nyelvet elsajátítsák megfelelő módon, illetve emellett természetesen, mivel Magyarországon vagyunk, a magyar nyelv oktatása is elsőbséget élvez. Prochaine question. Une journée, comment ça passe une journée à la maternelle? Quels sont les emplois du temps? Alors, vous dire une journée type, ça n'existe pas parce qu'il y a 3 niveaux de classe en maternelle. Il y a la petite section, 3 ans, la moyenne section, 4 ans, et la grande section, 5 ans. Et comme je vous l'ai dit, on est au plus proche des besoins des élèves. Typiquement, une petite section 3 ans, les enfants vont être en activité, jouer, découvrir des nouvelles notions, des nouveaux savoirs entre 8h et 11h. Ensuite, ils vont aller déjeuner et ensuite, ils vont aller à la sieste parce qu'à cet âge-là, les enfants ont besoin de dormir. On respecte le besoin des enfants et des élèves. Pour la moyenne section, il existe aussi un temps de sieste si l'enfant a besoin de se reposer, mais c'est aussi un temps calme, c'est-à-dire qu'on peut proposer juste 30 minutes de calme pour que l'enfant puisse ensuite rentrer dans les activités de l'après-midi. Donc vous voyez, il n'y a pas un emploi du temps type, ça dépend en fonction de l'âge de l'enfant. On s'adapte en toute situation à l'âge de l'enfant. A kérdés az volt, hogy hogyan telik egy tipikus óvodai nap. A válasz erre, hogy nincsen tipikus óvodai nap, hiszen, mint említettük az előadásunkban, mindig igyekszünk a gyermekek életkorának megfelelően kialakítani az iskolai tartózkodását. Tehát például az azt jelenti, hogy teljesen másképp néz ki egy kiscsoportosnak, vagy akár egy nagycsoportosnak a napja. A kiscsoportosok például alszanak, ugye ebéd után, a középső csoportosoknál már nincs kötelező alvás, viszont hogyha a gyermek igényli, akkor egy fél órára félrevonulhat, pihenhet, hogy utána újra részt vehessen a délutáni elfoglaltságokban. Est-ce qu'il y a des possibilités est-ce qu'il y a des activités sportives en grande section? Évidemment, même dans tous les niveaux de la maternelle, il y a des activités sportives obligatoires quotidiennement, puisque les enfants doivent tous les jours pratiquer ce qu'on appelle, nous, une activité motrice. Mais si vous voulez que votre enfant fasse des activités sportives en plus du temps scolaire, comme je l'ai dit tout à l'heure, il y a le temps périscolaire où votre enfant pourra faire du multisport, de la capoeira, de la danse et d'autres activités sportives. A kérdés úgy szólt, hogy milyen sportolási lehetőségek vannak nagycsoportos óvodások részére. Mint minden óvodai évfolyamnak, tehát legyen az akár kis csoport, középső csoport vagy nagy csoport, a napi rendbe bele van illesztve sport, tornafoglalkozás, mozgásfejlesztés. Ezen kívül szakkörökön lehet capoeirát vagy multisportot, tehát többféle sportot is ki tudnak a gyerekek próbálni. Prochaine question. Est-ce possible pour une famille ne parlant ni français ni hongrois d'intégrer l'établissement? Alors, c'est bien évidemment possible. C'est d'ailleurs un petit peu le cœur de notre métier. Nous accueillons des élèves de tout horizon, 40 nationalités. Donc, il suffit simplement, lors de l'inscription, de bien indiquer le parcours linguistique de votre enfant, quelles sont sa langue maternelle et les langues qu'il pratique. Et nous, en fonction du dossier que vous aurez constitué, nous étudierons la situation de votre enfant. Kérdés úgy hangzott, hogy van-e lehetőség egy olyan családnak, aki sem franciául, sem magyarul nem beszél, jelentkezni az iskolánkban. Természetesen erre van lehetőség, hiszen, mint említettük is, egy nemzetközi intézmény vagyunk, nyitottak vagyunk mindenki irányába. Nagyon fontos azonban ezt jelezni a beiratkozási vagy a jelentkezési dossziéban, és utána mi minden egyes dossziét megvizsgálunk, és majd felmérjük ennek a lehetőségét is. Si un enfant aura 3 ans en décembre, est-ce qu'il faut qu'il commence la maternelle en septembre? Tout à fait. On scolarise un enfant dès 3 ans
il faut qu'il ait 3 ans avant le 31 décembre de l'année dans laquelle il est intégré en classe. Donc ça veut dire que si votre enfant est né le 31 décembre, il sera le plus jeune, mais il aura toute sa place en classe de petite section. Úgy hangzott a kérdés, hogy amennyiben a gyermek csak decemberben tölti be a 3 éves korát, szeptemberben el kell kezdenie az óvodát. A válasz pedig igen, úgy hangzott, hogy igen, ez egy különbözőség a magyar óvodákkal szemben. Minden diák, aki az adott év december 31-ig betölti a 3 évet, az az adott év szeptemberében elkezdi az iskolát, tehát elképzelhető, hogyha valaki december 31-én születik, valószínű lesz a legfiatalabb a csoportban, de az óvodát szeptemberben kezdi el. Est-ce que les enfants de grande section peuvent arriver avec le bus scolaire? Est-ce qu'il y a un accompagnateur dans le bus? Alors bien sûr, dès la petite section, les bus scolaires accueillent des élèves dès 3 ans, 4 ans, 5 ans ou plus. Et bien évidemment, dans chaque bus, un accompagnateur est présent de l'école afin d'encadrer les élèves. Kérdés úgy hangzott, hogy nagycsoportos óvodások érkezhetnek-e iskolabusszal, illetve van-e a buszon kísérő. Természetesen az iskolabuszos szolgáltatásunk minden diákunk számára elérhető, és igen, minden buszon van felnőtt kísérő, aki a gyerekekre vigyáz az út során. Comment les élèves commencent la maternelle? Est-ce qu'il y a une période d'intégration dans le système hongrois? Les parents peuvent accompagner leurs enfants dans les premiers jours, ils peuvent rentrer dans les classes. Comment ça se passe chez nous? Alors, ce qui est très bien fait en Hongrie l'est aussi dans le système éducatif français, évidemment. Nous accueillons les élèves, évidemment, de façon échelonnée au besoin. C'est-à-dire, si un enfant a plus de difficultés à intégrer sa nouvelle classe, évidemment que nous lui laissons le temps. Nous laissons aussi le temps aux parents de s'acclimater à cette nouvelle classe. Par contre, ce qu'on demande, c'est qu'au bout d'une semaine, l'enfant puisse rentrer en classe sans ses parents, de façon à ce que petit à petit, l'adaptation se fasse. Mi az óvodai kiscsoportos beszoktatás menete? Természetesen lehetőség van arra, hogy egy kiscsoportos fokozatosan szokjon be az óvodába, viszont az a célunk, és azt szeretnénk kérni a szülőktől is, hogy egy hét áll rendelkezésre, utána a gyerekek töltsék a napjukat itt nálunk az óvodában. Quels sont les critères pour intégrer un CP? Alors, encore une fois, cela dépend de la situation de l'enfant, sa situation linguistique, c'est-à-dire quelle langue il parle à la maison, sa langue maternelle. En fonction du dossier que vous allez constituer, nous allons vous contacter pour connaître évidemment la situation de votre enfant. Mais je laisserai la parole là-dessus à Florian Marx, l'enseignant FLESCO, français de langue de scolarisation, qui pourra vous donner plus de précision. Milyen feltételei vannak annak, hogy valaki első osztályt kezdhessen nálunk? Mint ahogy már többször is említettük, ki kell tölteni teljes mértékben a beiratkozási dossziét, ott meg kell adni minden kérdésre a választ, különös tekintettel a otthon beszélt nyelvekre vonatkozóan, és utána egyesével megbeszélünk vagy egyesével áttanulmányozunk minden dossziét, és azután hozzuk meg a döntést. De most az igazgató át is adná a szót Florian Marx tanár úrnak, aki a franciául nem beszélő diákok fogadásával foglalkozik, hogy részletesebben beszéljen erről önöknek. Une dernière question concernant la conservatoire. Est-ce que ça sera ouvert cette année? Alors, je l'appelle de mes vœux. Personnellement, je suis le porteur de ce projet avec un collègue enseignant de musique ici au lycée. Les contraintes de la Covid nous ont malheureusement pour l'instant conduit à repousser ce projet, à repousser son ouverture. Mais en tout cas, c'est le souhait de toute la direction, c'est d'offrir cette opportunité aux élèves de pratiquer la musique au sein d'un petit conservatoire. A kérdés úgy hangzott, hogy a tervezett zeneiskola mikor fog elindulni. Hogyha az igazgatóron múlna, akkor minél gyorsabban, de sajnos itt a járványügyi helyzet közbeszólt, úgyhogy sajnos egyelőre ezt eltoltuk, de nem mondtunk még le róla, szeretnénk majd megnyitni. J'ai encore deux questions pour toi. Est-ce que, donc selon les expériences,
Est-ce que ça peut poser les problèmes si un enfant n'était pas encore intégré dans une crèche, donc s'il n'était pas encore dans une communauté d'enfants? Alors, ça ne pose absolument aucun problème parce que la petite section de 3 ans, alors si votre enfant arrive en moyenne et grande section qui n'a pas fait évidemment de crèche, on est habitué à cela puisqu'on a des enfants encore une fois issus d'horizons divers. On a l'habitude évidemment, on sait accueillir un enfant en cours de maternelle, c'est-à-dire soit la moyenne ou la grande section. Ça fait partie évidemment du cœur de notre métier. Úgy hangzott a kérdés, hogy tapasztalat alapján jelent-e bármilyen hátrányt, hogyha egy diák még nem járt iskolai közösségbe, bölcsödébe, vagy egy gyermek nem járt még bölcsödébe, mielőtt elkezdi nálunk a kis csoportot. Semmiféle hátrányt nem jelent ez, hiszen a kis csoportnak pontosan ez a célja, hogy a diákok, a gyermekek szocializálódjanak, megtanulják az egymás mellett élés legalapvetőbb szabályait. Les effectifs en CP, il y a combien d'élèves en CP et plus généralement dans les autres classes? Alors le CP, chez nous, c'est la classe qui a un enjeu fondamental, je l'ai dit tout à l'heure, l'apprentissage de la lecture et de l'écriture en français. Donc c'est évidemment les classes pour lesquelles on apporte une attention particulière et effectivement en termes d'effectifs, puisque nous n'allons pas au-delà de 22-23 élèves par classe en CP pour vraiment permettre à chaque élève de pleinement intégrer cette scolarité et l'enjeu de l'apprentissage de la lecture et de l'écriture. Pour les autres classes, cela dépend des niveaux. Plus les enfants grandissent, plus ils sont autonomes. Pour le CM1, CM2, le maximum théorique que nous pouvons atteindre dans les classes, c'est 29 élèves par classe. C'est très rare que nous l'atteignions, mais ça peut arriver. Kérdés azzal kapcsolatban, kaptunk egy kérdést azzal kapcsolatban, hogy első osztályban hányan vannak a diákok, illetve általánosabban a többi évfolyamon. Az első osztály ugye az nagyon fontos számunkra, hiszen a gyerekek akkor kezdik, diákjaink akkor kezdik el az igazi tantárgyak tanulását, írás-olvasás tanulást, ezért ezekben az osztályokban, tehát az elsős osztályokban maximum 22-23 diákot tudunk fogadni. A többi évfolyamokban egy kicsit meg tudjuk emelni az osztálylétszámot, hiszen a diákok már sokkal önállóbbak. Maximum 29 diákot fogadunk egy osztályba, de általánosságban nem szoktuk ezt a létszámot elérni. Encore une question? J'ai une dernière question, mais je pense que ça concerne déjà plutôt Florian. Donc, est-ce que c'est problème si les parents ne parlent pas français et l'enfant aussi en hongrois? Donc, peut-être on peut laisser la parole à Alors, c'est Florian. typiquement une question qui est adressée à M. Florian Marx, qui va donc répondre à cette question de façon très précise. Je vous remercie de votre attention. Érkezett még gyorsan egy kérdés, hogy hátránya az, hogyha a szülők nem beszélnek franciául, és az első osztályba érkező gyermek is csak magyarul tanul. Itt át fogjuk adni a szót Florian Marx tanár úrnak, mert ez tényleg az ő szakterülete, ő tud erre válaszolni, és Szilván Russzó és Zsöli úr megköszöni a figyelmüket. Florian? Bonsoir à tous, mindenkit szeretettel köszöntöm. Florian vagyok, a francia felzárkóztató tanár csoportnak a koordinátora vagyok. Donc je m'appelle Florian, je suis le coordinateur de l'équipe des enseignants de français langue de scolarisation qui enseigne le français aux enfants qui arrivent dans notre établissement sans parler le français. Úgyhogy a szakterületem az iskolában az, hogy a franciául nem beszélő gyerekekkel foglalkozom, és próbálok a kérdésekre válaszolni. Donc je vais répondre à vos questions, je vais essayer de répondre dans les deux langues, en espérant ne rien oublier. Mindkét nyelven fogok említeni a kérdéseket és válaszolni, és igyekszem nem felejteni semmit, amikor egy nyelvről a másikra átváltok. Az előző kérdés, amit feltették az, hogy ha a szülők nem beszélnek franciául,
hogy tudnak segíteni a házi feladat megoldásával. Donc la question à laquelle je vais répondre maintenant, c'est la question des parents qui ne parlent pas le français. Comment peuvent-ils faire pour aider leurs enfants à faire leurs devoirs? Et la réponse est simple, ils ne peuvent pas. Et donc, la meilleure solution, c'est de laisser les enfants à l'étude après la classe. Úgyhogy erre a legegyszerűbb válasz az, hogy nem tudnak segíteni, és hogy a legjobb megoldás arra az, hogy a tanítási nap végén beiratkoztatják a gyerekeket tanulószobára. A tanulószoba minden nap van iskola után, 2-től 3-ig, vagy 3-tól 4-ig, és egy kolléga az iskolából intézi, hogy a házi meglegyen. Donc tous les jours après la journée d'école, soit de 2h à 3h, soit de 3h à 4h, tous les enfants ont la possibilité de faire leurs devoirs à l'école avec un collègue qui travaille dans l'école et qui les aide à faire leurs devoirs. La question suivante, ou même les questions, il y a eu beaucoup de questions sur le processus d'inscription dans notre école. Et donc, je vais essayer de vous décrire aussi précisément que possible comment ça se passe. Sok kérdés érkezett a felvételi folyamattal kapcsán, és erre fogok próbálni válaszolni. Ahogy a Tomá titkár kollégánk említette az előtt, február 4-től lehet online küldeni a beiratkozási szándékukat, és március elejétől már fogunk tudni egy választ adni, hogy tovább jut-e a dosszié. A dosszié két eset, vagy úgy tud tovább jutni, hogy vagy a dosszié alapján tudjuk, hogy a gyermek Franciaországból, egy franciaországi francia iskolából származik, vagy egy egyéb külföldön lévő francia iskolából származik. Ezeket a gyerekeket kötelességünk beiratkoztatni nálunk. Ez egy jogi kérdés, és amúgy is ez a francia oktatási rendszernek a lényege, hogy folyamatosan tudjanak a gyerekek követni az iskoláztatást. Abban az esetben, hogy a gyermek nem érkezik egy franciaországi iskolából, vagy egy külföldön lévő francia iskolából, akkor van egy tovább folyik a felvételi folyamat, és abból áll, hogy részt vesznek egy felmérő tanfolyamon. Ez a felmérő tanfolyam 10 óráig tart, március 22-től március 31-ig. A részleteket természetesen online lesznek, és fogunk tudni tovább tájékoztatni önöket. Ebben a tanfolyamban az a lényeg igazából, hogy anyanyelvükön felmérjük a gyerekeket, mert biztosak akarunk lenni, hogy az alapszint megvan ahhoz, hogy tudjanak csatlakozni egy idegen nyelvű osztályba gyakorlatilag. És biztosak akarunk lenni a gyerek legjobb érdekében, hogy nincs egyéb tanulási nehézsége, ami ha pluszba jönne a francia tanulás, az nem feltétlenül szerencsés lenne. A tanfolyam végén a szabad helyek száma alapján majd kiderül, hány gyereket tudunk felvenni, és ebben is segít ez a felvételi tanfolyam. A válaszok mindenképpen
körülbelül április közepén érkeznek. Donc, je serai un petit peu plus court en français puisque probablement cette réponse intéresse moins les familles francophones ou françaises. Sur le processus d'inscription dans nos écoles, soit votre enfant vient d'une école de France, soit il vient d'une école de l'AEFE, de l'étranger, et l'inscription est automatique. Soit votre enfant ne vient pas d'une de ces écoles-là, et à ce moment-là, après l'étude du dossier, il y a un module de positionnement qui nous permet de déterminer son niveau scolaire en langue maternelle pour nous assurer, dans l'intérêt de l'enfant, qu'il n'y a pas de difficulté d'apprentissage particulière, parce que d'intégrer notre établissement dont tous les enseignements se passent en français représente une difficulté, et nous avons l'expérience qui montre que des enfants qui auraient déjà des difficultés dans leur langue maternelle ont beaucoup de difficultés à s'adapter à notre système. D'autres questions sont arrivées entre-temps. L'une concerne la construction des langues et du bilinguisme. Et est-ce que l'apprentissage du français n'interfère pas et ne gêne pas l'apprentissage d'autres langues? Egy másik kérdés érkezett, hogy a kétnyelvűségről, hogy a francia nyelv tanulás nem akadályozza az egyéb nyelvek megtanulása. Az a helyzet, hogy a nyelvek párhuzamosan és egymást kiegészítően épülnek a gyerek és a felnőttek fejében is, és olyan nem létezik, hogy az egyik nyelv törli a másikat. Viszont az is egy tény, hogy minél gazdagabb, minél teljesebb az anyanyelv, annál jobban tudjuk építeni egy második nyelvet. Ezért aztán mindig az a tanácsom azoknak a szülőknek, akik kérdezik, hogy tudnak franciául segíteni a franciául nem beszélő gyermekét, hogy nem franciául kell a gyerekeket segíteni, hanem az anyanyelvükön. Anyanyelvét beszélni, olvasni, mindent nézni és csinálni ahhoz, hogy gazdagabb legyen az anyanyelve. Nem tudunk többet tanulni, mint amennyit beszélünk az anyanyelvükön. Úgyhogy ebben tudnak majd segíteni. És amúgy, amikor erős az anyanyelv, az a tapasztalatunk, hogy nem kell iskolán kívül foglalkozni a gyerekekkel franciául. Donc la question sur la construction des langues et l'équilibre des langues, ma réponse serait que une langue ne peut pas en chasser une autre. Par contre, on ne peut bien apprendre une langue étrangère que quand notre langue maternelle est bien installée. Et donc, quand on nous demande comment on peut aider un enfant qui ne parle pas le français en français, eh bien, en fait, c'est pas en français qu'il faut l'aider, c'est dans sa langue maternelle. Il faut lui parler dans sa langue maternelle, lire des livres avec lui, regarder des films, des vidéos, tout ce qui va pouvoir aider en fait à construire sa langue maternelle, parce que plus notre langue maternelle sera riche, plus on pourra construire facilement d'autres langues étrangères, et donc le français aussi. Concernant la motivation des enfants, j'en ai parlé dans la vidéo qui concerne le français, que d'ailleurs vous pouvez revoir ou voir si vous n'étiez pas encore connecté sur la chaîne YouTube de l'établissement. La motivation des élèves est absolument essentielle. Un enfant qui ne veut pas, un enfant qui ne comprend pas pourquoi il est là, c'est un enfant qui aura beaucoup de difficultés à s'intégrer, qui aura des difficultés à apprendre le français. Et donc, mieux un enfant pourra comprendre pourquoi il est là, et plus son intégration sera simple. Je vais accélérer un petit peu le mouvement. A gyerekek motivációja, ez egy abszolút kulcsfontosságú kérdés.
YouTube-os videón is említettem, hogy minél jobban tudja és érti a gyermek, hogy mit keres az iskolánkban, annál jobban fogja a helyét megtalálni, és a tanulásában és az életében is az iskolában fejlődni. Jött egy másik kérdés, hogy létezik az iskolán belül olyan rendszer, hogy a szülők tudnak franciául tanulni. Une question est arrivée sur la possibilité pour les parents d'apprendre le français. C'est une question qui arrive assez régulièrement et ça n'existe pas dans notre établissement. En revanche, je vous oriente vers l'Institut français de Budapest qui a des cours et qui pourra répondre à vos questions à ce sujet-là. Úgyhogy azoknak a szülőknek az a válasz egyértelműen, hogy sajnos az iskolánkban nincs olyan lehetőség, a gyerekekre fókuszálunk, viszont a Budapesti Francia Intézetben sok-sok lehetőséggel találkoznak, hogy a francia nyelvet tudjanak találkozni és a nyelvet megtanulni. La dernière question ne concerne pas l'apprentissage du français, mais l'apprentissage du hongrois. Donc je vais essayer de répondre au nom de mes collègues. Az utolsó kérdés nem a francia oktatással kapcsán van, hanem a magyar oktatással az iskolánkban, úgyhogy a kollégáim nevében fogok próbálni válaszolni. Az a kérdés, hogy a magyaroknak milyen a magyar oktatás nálunk. A magyar oktatás nálunk a magyaroknak az úgy van, hogy van anyanyelvi oktatás az anyanyelvűeknek. Az oktatásban 3 fő tárgy van, az a történelem, az irodalom és a nyelv. 2 vagy 3 óra van hetente a gyerekeknek, hogy ezeket a tantárgyakat tudjanak venni. Párhuzamosan megy a tanterv a magyar iskolákkal, de természetesen sokkal rövidebb idő alatt tudjanak az alapokat megtanulni, de az a cél igazából, hogyha úgy adódna, hogy a gyermek a magyar rendszerbe kellene átmennie, akkor az alapok megvannak. Donc il y a un enseignement du hongrois comme langue maternelle qui contient 3 matières principales, à savoir la littérature hongroise, l'histoire hongroise et la langue hongroise. Et l'objectif est de suivre les programmes de l'enseignement hongrois, mais en 2 à 3 heures par semaine. Donc c'est beaucoup plus condensé, mais ça permet, le cas échéant, pour un élève qui devrait retrouver le système hongrois, d'avoir acquis au moins les bases de ces enseignements en langue maternelle. Il existe aussi un enseignement du hongrois langue étrangère, pour les enfants qui n'ont pas le hongrois comme langue maternelle, et donc ils apprennent le hongrois comme langue étrangère. Létezik ez a lehetőség is a nem magyarul beszélő gyerekeknek, hogy a magyart is megtanulják, mint idegen nyelv. Je n'ai plus d'autres questions. Je vous remercie de votre attention. Nincs több kérdés, és köszönöm a figyelmüket. Donc, je reprends la parole pour répondre à un certain nombre de questions qu'on a regroupées. Ce seront les dernières pour ce soir. Nous vous invitons, s'il y a des questions complémentaires, etc., à nous écrire sur l'adresse du secrétariat de scolarité info@lfb.hu, c'est l'adresse du secrétariat de scolarité, et nous nous engageons à vous y répondre. Most válaszolni fogunk még az utolsó kérdésekre, amik érkeztek. Természetesen, amennyiben újabb kérdéseik merülnének fel, nyugodtan vegyék fel velünk a kapcsolatot az info@lfb.hu e-mail címen. Az iskolatitkárság várja a kérdéseiket, és természetesen válaszolni fognak rá. Alors tout d'abord des questions qui demandent des réponses très très courtes. Premièrement, est-ce qu'il y a un internat dans notre établissement par rapport à des élèves qui habitent très loin? Non, il n'y a pas d'internat dans notre établissement, et c'est très rare dans les lycées français à l'étranger qu'il y ait des internats.
Először azokat a kérdéseket nézzük, amikre gyorsan tudunk válaszolni. Az első ilyen kérdés, hogy van-e kollégiumi, tudunk-e biztosítani kollégiumi férőhelyet azoknak a diákoknak, akik messzebb laknak. Sajnos kollégiumunk nincs, és nagyon ritka az a külföldi francia iskola, ahol van kollégium, tehát nincs kollégiumunk. Une question, je ne suis pas sûre de l'avoir comprise, qui me pose la question, est-ce qu'il y a obligation de scolariser les enfants de nationalité française, je suppose, au lycée français de Budapest? Je comprends la question en ce sens-là. Érkezett egy kérdés, nem egészen pontosan értettük, valószínűleg arra irányul a kérdés, hogy a francia iskolába a francia állampolgárságú gyerekeket kötelező-e beiskoláztatni. Donc, si c'est ça, des enfants de nationalité française qui vivent en Hongrie n'ont pas obligation d'être inscrits dans un lycée français, le lycée français de Budapest. Il y a une obligation de scolarité en Hongrie comme en France jusqu'à 16 ans, c'est-à-dire l'enfant doit être inscrit. Après, le choix du lycée français de Budapest, c'est un choix de faire un cursus à la française qui permet en cas de retour en France que l'élève puisse intégrer le système français au même niveau où il l'a quitté dans notre lycée, c'est-à-dire qu'il n'y a pas de test de niveau puisque c'est la garantie, nous garantissons un cursus. Maintenant, si les parents ont fait le choix, qu'ils soient dans un enseignement, par exemple dans un lycée avec une section française en Hongrie, etc., c'est totalement un choix pédagogique et personnel des familles. Egy francia család él Magyarországon, kötelező 16 éves korig a gyerekeket kötelező iskolába beiratni, de az nem kötelező, hogy az a francia iskola legyen. Választhatnak nyugodtan egy másik iskolát, akár egy magyar iskolát, ahol a gyerekeket franciául is oktatják, viszont hogyha ide hozzánk a francia iskolába iratják be a gyermeküket, akkor azzal biztosítják azt, hogy amikor visszatérnek Franciaországba, akkor minden gond nélkül be tudnak integrálódni a franciaországi iskolába, mindenféle vizsga és külön felkészülés nélkül. Une autre question qui me demande s'il y a trop de demandes d'inscription en maternelle. Kaptunk egy olyan kérdést, hogy túl sok jelentkező van-e óvodába. Alors, à l'heure actuelle, nous ne savons pas du tout combien de personnes, et vous-même, si vous allez donner de suite à notre demande. Donc, j'allais dire, un établissement, on n'en a jamais trop. Je ne sais pas. Alors, pour bien comprendre, nous avons à l'heure actuelle nos élèves. Ils sont prioritaires dans le suivi. Donc, le nombre de places... Oké. Tehát az óvodai jelentkezésekkel kapcsolatban nem tudjuk, hogy hányan jelentkeznek majd. Akik hozzánk járnak már óvodába, ők elsőbbséget élveznek, a hozzánk járó diákok. Természetesen óvodában mindig nagyobb a lehetőség, hogy felvételre kerüljenek a gyerekek. Ugye aki kis csoportban jelentkezik, ott nulláról indulunk, ugye a kis csoport, mini csoportunk nincs, tehát kis csoportos gyerekek még nem lesznek. Kérjük, hogy mindenképpen, hogyha úgy gondolják, akkor töltsék ki a jelentkezési lapot, és akkor utána meglátjuk, hogy mi történik. Nous avons eu aussi plusieurs questions concernant, je cite, comment se passent les examens d'entrée en 4e, en 3e, et notamment avec le Covid, si nous sommes en Angleterre ou ailleurs. Je voudrais apporter une précision concernant ces questions. Több kérdést is kaptunk a felvételi vizsgákkal kapcsolatban. 7., 8., 9. osztályban mik a felvételi vizsgák. Itt most szeretne az igazgatónő ezzel kapcsolatban pontosítást tenni. D'abord, il n'y a pas d'examen d'entrée dans le sens qu'il faudrait apprendre, s'entraîner avant sur des exercices et réussir. Ce n'est pas du tout la philosophie de ce qu'on a appelé, et ce que vous a expliqué Florian Marx, les modules, ou de l'étude des dossiers en commission pour le secondaire. Nous ne sommes pas, il ne faut pas avoir un classement pour entrer dans notre établissement. Je réinsiste, c'est avant tout la motivation, et puis je vais revenir plus précisément sur les niveaux 4e et 3e, c'est naturellement le degré de maîtrise, je ne parle plus d'acquisition à ces niveaux, je parle du degré de maîtrise du français,
parce que les enseignements se font tout à 100% en français. Hát felvételi vizsga a mi iskolánkban, a hagyományos értelemben vizsga, ahol feladatokat kell begyakorolni, nincsen. Akármelyik évfolyamról is beszélünk. Ahogy már említettük, a dossziék elbírálása alapján történik a felvételi alapvetően. Tehát még egyszer kihangsúlyozunk, hogy nagyon fontos a motiváció, miért szeretnék, hogy a gyermekük ide járjon, miért szeretne az önök gyermeke ide járni. Tehát a különbség az, hogy a 8. és 9. osztályban ott már nem az a cél, hogy a gyerekek, a diákok elsajátítsák a francia nyelvet, ott már az a lényeg, hogy tudják használni megfelelő szinten a francia nyelvet. Par exemple, un élève qui voudrait rentrer chez nous en 3e et qui ne maîtrise pas la langue française, alors que nous avons un examen qui est l'examen que passent tous les Français ou tous les élèves inscrits dans des établissements français en France et à l'étranger, me semble en effet très difficile, car il doit apprendre une langue étrangère et doivent savoir, dans le bout de 9 mois, s'exprimer parfaitement. Donc là, ça me semble délicat, n'empêche qu'on pourra étudier ces demandes, mais là, je ne vais pas vous cacher, même le dispositif que nous mettons d'accompagnement, ou que nous pourrions mettre par exemple sur une 4e en français, le langue de scolarisation, semble très difficile d'acquérir une langue et d'avoir en 9 mois une maîtrise parfaite. Hát aki 9. évfolyamban szeretne hozzánk jönni, de nem beszéli még megfelelő szinten a francia nyelveket, annak igen nagy nehézséget okozhat, hogy a tanév végén azt a vizsgát, a brevet vizsgát, amiről már korábban is beszéltünk, letegye. Ez a vizsga, ez kizárólag francia nyelven zajlik, ugyanazt a vizsgát teszik le minden Franciaországban, illetve külföldi francia oktatási intézményben tanuló diák, tehát ez egy kicsit nehezen elképzelhető, hogy 9 hónap alatt egy diák olyan szintet elérjen franciából, amely lehetővé teszi ennek a vizsgaletételét. Más a helyzet, hogyha valaki 8. osztályba kíván hozzánk érkezni, ugye ott azért még van idő, bár ott is azért tényleg motiváltnak kell lenni a sikerhez. Cette question rejoint d'ailleurs une autre que j'ai eue sur comment nous garantissons le cursus scolaire à des Français alors qu'on accueille des élèves de tout horizon et quel est le niveau final qu'on acquiert dans notre établissement. Ezzel kapcsolatos az a kérdés is, amit kaptunk, hogy hogyan tudjuk garantálni azt, hogy a francia iskolákban kötelező szintet itt mi is tudjuk biztosítani a diákoknak, holott ugye elmondtuk, hogy a világ minden tájáról fogadunk gyerekeket, illetve hogy mi az a végső szint, amit a gyerekeknek el kell érniük. Justement, cette mixité, ce plurilinguisme, c'est une des particularités des établissements français à l'étranger. Je vous précise par exemple que seulement 30% des élèves scolarisés dans les 535 établissements français à l'étranger sont français. Tous les autres sont des élèves de d'autres nationalités, de d'autres langues, qui n'ont pas le français en langue maternelle. Et pourtant, dans nos résultats de baccalauréat, et je vais revenir sur ce niveau, les résultats des lycées français est quasiment 100%, quelle que soit la nationalité de nos élèves. Ugye már korábban is beszéltünk arról, hogy iskolánk egyik fő sajátossága a változatosság, a többnyelvűség, ami tényleg a karakterisztikáját adja meg a mi iskolánknak, illetve a többi külföldi francia iskolának. Említettük, hogy a hálózatunkhoz 535 intézmény tartozik. Ez az 535 intézménybe tartozó diáknak csak a 30%-a francia anyanyelvű diák. Mégis az érettségi vizsgákon, ahogy említettük, hogy nálunk is 100%-ban sikeresen teszik le a vizsgát a gyerekek, természetesen ez a 70%, aki nem francia, ők is sikerrel tudnak érettségizni. Alors comment est garanti le cursus? C'est très simplement, c'est que nous sommes très régulièrement inspectés par le ministère des Affaires étrangères et par l'AEFE. Nous avons l'obligation de suivre les programmes français, de préparer aux examens français et de nous soumettre aux évaluations. Donc notre meilleure garantie, c'est nos taux de réussite. Naturellement, dans l'établissement, comme on l'a dit avec nos 40, l'enjeu est de permettre à des élèves qui arrivent ne maîtrisant peu ou pas le français,
de leur faire acquérir de manière, je dirais qu'à partir de la 5e, ces enjeux leur permettent, ces enjeux de langue, le français ne soit plus une langue étrangère, mais bien une langue de scolarisation. Et je peux vous dire que quand on voit le parcours de nos élèves, de nos anciens élèves, on peut être tout à fait fier de la réussite des équipes. A garanciát az adja, hogy folyamatosan mind a francia oktatási minisztérium, mind a külföldi francia oktatási hivatala ellenőrzi azt, hogy követjük-e a francia nemzeti alaptantervet, hogyha ettől eltérnénk, akkor nem működhetnénk, mint francia iskola. Tehát ugye ez ami garantálja azt, hogy a gyerekek megszerzik azt az ismeretanyagot, azt a tudást, ami elő van írva a francia oktatási rendszerbe, illetve utána egy bizonyíték az, hogyha megnézzük, hogy a diákjaink milyen felsőoktatási intézményben tanulnak tovább, vagy még később milyen pályát futnak be, igazán büszkék lehetünk rájuk, és ez számunkra igazán bizonyíték arra, hogy a nálunk tanuló diákok megfelelő tudást szereznek. Il y a eu quelques questions aussi sur notre école internationale et le classement. Cela me permet d'apporter une précision. J'ai dit que nous étions considérés comme une école internationale par les autorités hongroises. Mais nous sommes avant tout un établissement français homologué par le ministère de l'Éducation nationale. Nous préparons donc notre niveau final, comme on me l'a demandé, nous préparons au baccalauréat français. Nous n'avons pas pour l'instant de préparation au bac international ou une section internationale. C'est peut-être un des projets vers lequel va évoluer le lycée français de Budapest, mais pour l'instant, ce n'est pas le cas. Kaptunk kérdéseket a nemzetközi iskolára vonatkozóan, hogy mi milyen helyet, milyen rangsorban hol helyezkedünk el. Legelőször is igen, tehát az Emberi Erőforrások Minisztériumának besorolása szerint egy külföldi oktatási intézmény vagyunk, nemzetközi oktatási intézmény vagyunk, de mindenek előtt mi egy francia iskola vagyunk, a francia oktatási programot követve. Diákjainkat a francia oktatási rendszer vizsgáira készítjük fel, nem nemzetközi vizsgát tesznek, érettségi vizsgát tesznek nálunk, hanem francia érettségi vizsgát, de vizsgáljuk annak a lehetőségét, hogy hogyan lehetne bővíteni az iskolán kínálatát, akár a nemzetközi érettségi bevezetésével. Et il n'existe pas de classement des écoles internationales ou peut-être comme il y a en France, on appelle un classement des lycées sur différents critères. Ça n'existe pas pour les lycées français à l'étranger puisque si je prends Hongrie, nous sommes le seul établissement. Par contre, ce que l'on sait, c'est que les 535 établissements de l'AEFE sont des lycées d'excellence. Quand on regarde le taux de réussite à nos examens, diplôme national du brevet et bac au regard des résultats, même en France, et surtout des écoles auxquelles accèdent nos élèves. Je vous ai parlé, et tous les ans, nous avons des élèves qui accèdent à des écoles prestigieuses à l'international. A nemzetközi iskoláknak nincsen rangsora, vagy úgy, mint ahogy Franciaországban bizonyos kritériumok alapján rangsorolják a gimnáziumokat. Ugye itt Magyarországon csak mi vagyunk az egyetlen ilyen francia iskola, tehát nehéz is lenne bennünket rangsorolni. Ami számunkra fontos, az, hogy a diákjaink, ahogy az előbb is említettük, a diákjaink mind a két vizsgán, tehát mind a brevet vizsgán, mind az érettségi vizsgán tényleg kitűnő eredménnyel végeznek, illetve Franciaországban és nemzetközileg is igen magasan elismert felsőoktatási intézményekben folytatják utána tanulmányaikat. Et enfin, une dernière question qui concerne une question sur la mobilité. La question était, mon enfant est hongrois, il est à l'heure actuelle scolarisé dans le système français, est-ce qu'il sera prioritaire alors qu'il n'a pas la nationalité française? Cette question me permet de préciser que la nationalité n'est pas un critère prioritaire dans nos établissements français. Le critère prioritaire, c'est d'abord le réseau français des établissements français à l'étranger a été créé pour permettre la continuité d'un cursus à la française, qu'il soit entamé en France, au Japon, au Gabon, en Angleterre ou en France. C'est-à-dire qu'un élève qui vient du système français, en France ou de l'AEFE, quelle que soit sa nationalité, est en effet prioritaire, puisque c'est notre mission et c'est pourquoi nous avons été créés.
Kaptunk egy olyan kérdést, hogyha amennyiben a gyermekünk magyar állampolgár, nem francia állampolgár, de egy francia iskolában jár, akkor élvez elsőbbséget, vagy a francia állampolgároknak van csak elsőbbsége nálunk. Nálunk nem, alapvetően nem az állampolgárság számít. A külföldi francia oktatás hivatalán keresztül azért hozták létre a külföldi francia iskolákat, hogy biztosíthassák azoknak a diákoknak a folyamatos francia oktatást, akik külföldön élnek. Biztosíthassák azt, hogy akár Japánba, akár Angliába, akár a világ bármelyik pontján él egy diák, és francia iskolába jár, akkor ugyanazt tanulhassa. Tehát azok élveznek elsőbbséget, akik Franciaországban, francia oktatási intézményben járnak, vagy a világ bármelyik pontján a külföldi francia oktatás hivatalához tartozó intézményben tanulnak. Je vous remercie vraiment de nous avoir suivis jusqu'au bout. Je sais qu'il y aura sûrement d'autres questions, mais j'espère qu'on vous aura fait découvrir notre établissement à travers nos vidéos, à travers nos propos, qu'on vous aura donné envie de nous rejoindre. Donc, n'hésitez pas, prenez contact, inscrivez-vous. Nous étudierons vraiment toutes les demandes. Et de nouveau, merci à mon équipe, à notre équipe qui a permis cette réalisation. Et j'espère à très très bientôt et je vous souhaite une très bonne soirée. A webináriumunk végére értünk, szeretnénk megköszönni figyelmüket, illetve köszönet a technikai hátteret biztosító kollégáinknak is. Emlékeztetjük Önöket, hogy a beiratkozási felület 2021. február 4-én nyílik meg, és a honlapunkon keresztül lesz elérhető. Bátran vegyék fel velünk a kapcsolatot, és javaslom, hogy rendszeresen keressék fel honlapunkat és közösségi oldalainkat. Reméljük, hogy rövidesen az LFG, a Budapesti Francia Iskola családjában üdvözölhetjük Önöket. Nous sommes arrivés à la fin de notre webinaire. Nous vous remercions pour votre attention, ainsi que les personnes à la technique qui ont assuré ce webinaire. Nous vous rappelons que la plateforme de préinscription ouvrira le 4 février 2021 et sera accessible via notre site internet. N'hésitez pas à nous contacter et consulter régulièrement notre site et nos pages sur les réseaux sociaux. Nous espérons de vous retrouver bientôt dans la famille de lycée français Gustave Eiffel de Budapest. Viszontlátásra, au revoir. Au revoir.